rózsaszín séta. Az emlőrák elleni harc érdekében gyűltek össze Fehérgyarmaton és Mátészalkán. Fejlesztés, új családi bölcsőde nyílt Ibrányban. Bringáz okosan, kerékpáros vetélkedőt szerveztek a nyíregyházi jégpályán. Október az emlőrák elleni küzdelem hónapja, ebben az időszakban rózsaszínű szalaggal szerveznek sétákat országszerte. A vármegyében több településen, így Fehérgyarmaton és Mátészalkán rendeztek közösségi programokat, ahol a megelőzés fontosságára hívták fel a figyelmet. Köszöntöm Önöket, ez a Kölcsei Televízió híradója. Szűcs Attila, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei oktató kórház főigazgatója azt mondta Fehérgyarmaton, ha idejében felfedezik a betegséget, akkor nagyon nagy százalékban gyógyítható az emlőrák. Mátészalkán nem csak sétáltak, hanem adományokat is gyűjtöttek. Sorra kerültek fel a ruhákra a rózsaszín szalagok. Ez a szín jelzi azt, hogy viselője támogatja az emlőrák elleni védekezést. Ennek okán gyűltek össze a Fehérgyarmati Művelődési Ház udvarán a helyi kórház dolgozói és diákok. A megyei kórház főigazgatója azt mondta, ma már gyógyítható az emlőrák abban az esetben, ha idejében felismerik. Kijelenthető, tudományos alapra helyezve, hogy az emlőrák ma egy gyógyítható betegség. Amennyiben az emlőrákot egyes stádiumban tudjuk diagnosztizálni, a gyógyulás 100%-os. Amennyiben a második stádiumban kerül diagnosztizálására az emlőrák, akkor is 90% fölötti a gyógyulási esély. De hogy az előbb mondtam, ezek a nagyszerű terápiás eredmények akkor érvényesek, ha minél korábban diagnosztizáljuk az emlőrákot. Mivel ebben a kórképben jelenleg a tudomány még nem tudott kimutatni egyetlen egy olyan oki tényezőt, ami ezt a betegséget okozza, amit ha tudnánk, ezt ha eliminálni tudnánk, megelőzhető lenne a betegség, de jelenleg ilyen nincs. Ezért, ahogy részben már az előbb elhangzott, az emlőrák tekintetében az átlagosnál fontosabb a korai felismerés tekintetében a szűrővizsgálatok elvégzése. A rendezvényen felszólal többek között Tilki Attila, a térség országgyűlési képviselője, aki személyes példával hívta fel a figyelmet a megelőzés fontosságára. Ez, hogy nem válogat az életkorban, ezt a saját családi példámon keresztül is tudom bizonyítani. Feleségem édes unoka testvére mindössze 27 éves volt, amikor emlőrák következtében meghalt, és egy 3 éves gyermek maradt egyedül. Tehát amikor hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy ez csak a 40-es, 50-es korosztályt érinti, akkor tényleg higgyétek el, hogy fontos fiatalként is az a kötelező vizsgálat, amiről igazgató úr beszélt. A beszédek után indult a séta, amely végigvezetett Fehérgyarmat belvárosán. A rózsaszín sütemények sorakoztak az asztalokon Mátészalkán. Itt is megemlékeztek az emlőrák elleni harcról. Városi cégek, a helyi kórház, civilek és diákok vettek részt a rózsaszín sétán. Volt olyan résztvevő, aki maga is megharcolt a betegséggel. Kegyetlenül padlóra küldött, mert van 3 gyönyörű, csodálatos kisfiam, nagyfiam, és a legkisebb még 5 éves, sőt, akkor 4 éves volt. Úgyhogy hát megrémültem, hogy mi lesz vele, hogyha én ezt nem élem túl. Ezért mindent megtettem annak érdekében, hogy minél hamarabb felgyógyuljak ebből a betegségből, és hála jó Istennek sikerült. Most már csak ilyen fenntartó kezeléseket kapok. A sétán nem csak a figyelmet szerették volna felhívni a megelőzés fontosságára, de adományokat is gyűjtöttek, amelyekkel a betegségben szenvedőket és a gyógyítást támogatják. A felhívás kifejtette, hogy mindenki, aki szeretne, oly módon csatlakozhat, hogy vagy részt vesz a sétán, hogyha nem tud részt venni a sétán, akkor vásárol egy szalagot. A szalag vagy a zászló ára 200 forint volt, de van, aki nyilván többet is áldozott erre, és az így befolyt összeget a Mátészalka Szeretet Alapítványon keresztül az érintettek, frissen diagnosztizált betegek támogatására fordítjuk. Először 1985-ben rendeztek rózsaszín napot az ENSZ felhívására, az emlőrák elleni küzdelem jegyében. Magyarországon 2002 óta szerveznek hasonló sétákat október hónapban.
Új bölcsőde nyílt Ibrányban, a beruházó azonban most nem az önkormányzat vagy valamelyik egyházi felekezet volt, hanem egy helyi vállalkozás. A családi bölcsőde két csoport szobával épült meg, amelyben a klasszikus szolgáltatások mellett rugalmas nyitvatartási időt, készség- és egészségfejlesztő foglalkozásokat biztosítanak a kisgyermekek számára. Sószobával is el van látva, így a kisgyermekek légútjainak tisztításában is segít Ibrány legújabb nevelési intézménye, a Gyöngyszem családi bölcsőde. A családi kifejezés egy viszonylag új gyermeknevelési formát takar, olyan kis csoportos szolgáltatást, amelyben a gyermekeket nevelők és szülők sok esetben közösen életkoruknak és szükségleteiknek megfelelő étrenddel és foglalkozásokkal otthonosan berendezett körülmények között nevelnek. A Gyöngyszem hálózat már több mint másfél évtizede sikeresen működik Nyíregyházán. Az új telephelyet Ibrányban most Európai Uniós támogatással alakították ki. Nagy tornateremben rendelkezünk, ahol a mozgásigényüket ki tudjuk elégíteni, a nagy mozgáshoz rengeteg játékunk van. Kis létszámú csoportokról beszélünk, ugye, ami szintén az egyéni bánásmód még erőteljesebben, hatványozottabban segíti azt, hogy a gyerekek úgy szocializálódnak, hogy külön mindenkit egyénileg ismernek, és mindenkit úgy tudnak fejleszteni, azt szerint, hogy miben van esetleg elmaradása, vagy éppen segítségre szorul. Az önállósodást segítjük, családdal együtt próbálunk nevelni, és nagyon szeretik a családok ezt az új gyermekellátási formát, mert amellett, hogy a gyermekekre vigyázunk, és nagy örömünkre ránk bízzák a kis gyöngy szemeiket. Sok-sok családi eseményünk is van. Trencsényi Imre Ibrány polgármestere köszöntőjében kifejtette, hosszú idő után a tavalyi év volt az első, amikor több születést, mint halálesetet regisztráltak. A település vezető üdvözölte, hogy újabb palettával bővült az eddig is igen teljes oktatási nevelési rendszer. Elmondhatjuk, hogy a bölcsődétől kezdve az óvodán át, az általános iskolán keresztül egészen a gimnáziumi oktatásig biztosítva van Ibrányban a gyerekeknek az oktatása és a nevelése. Sőt, elmondhatom, hogy a hátrányos helyzetű gyermekek számára 0-tól 3 éves korig gyerekházat működtetünk, és tanodát is a nagyobb gyerekek számára, de ez a fajta magánbölcsőde még nem működött a településünkön, ezért örülünk, hogy ez megvalósult, és tudja bővíteni Ibránynak is a palettáját ilyen formában. A közintézmények, valamint a bölcsődék, óvodák és iskolák színvonalas működése nagyban növelte a gyermekvállalási kedvet az utóbbi években. Erről már Vinai Győző, a térség országgyűlési képviselője beszélt az átadó ünnepség alkalmával. Hozzátéve, hogy Magyarországon világszínvonalú a gyermeknevelés, ez pedig minden területen érezteti hatását. Egy állam vagy egy kormány csak a feltételrendszer tudja biztosítani, hogy legyen munka, legyen otthon, legyenek gyereknevelés segítő intézmények. Úgyhogy én azért örülök egy ilyen családi bölcsödének itt Ibrányban, mert a kínálatot erősíti, mondhatni azt, hogy az óvodapedagógusaink világhírűek, és a gyereknevelés az a jövő szempontjából is nagyon fontos, hogyha a gyerekeink itt megtanulják a másik gyerek tiszteletét, kapnak felelősséget, kapnak feladatokat, kialakulnak a személyiségjegyek, és kulturált magatartás lesz majd később, akkor szerintem helyesen járunk el, és akkor nem csak Ibrány fog, nem csak a megye, hanem az ország is fejlődni. A két csoportos, összesen 16 férőhelyes Ibrányi Gyöngyszem családi bölcsőde kialakítására csak nem 160 millió forint támogatást nyert el a fenntartó vállalkozás a terület és településfejlesztési programban. Összefogott a Vármegyei Önkormányzat és a kormányhivatal annak érdekében, hogy segítse a helyi termékek és termelők piacra jutását. A hosszú távú tervek között szerepel, hogy azok a termelők és kézművesek, akik regisztrálva vannak ebben a rendszerben, megkülönböztető jelzést is kapjanak. Az eddigi eredményeiket hétfőn fórumon ismertették. Savanyúság, paprika és tepertő,
füstölt és áfonyás sajt különlegességek. Ezek a helyi termékek vendégváró falatokként várták az asztalon a helyi termék és szolgáltatás fejlesztési fórumra érkezőket. Az elmúlt egy évben kampányszerű tevékenységet folytatott a Vármegyei Önkormányzat annak érdekében, hogy megismertessék a lakossággal a helyi termék fogalmát. Először is az állapotot kellett fölmérni, tehát a információszerzés főként lakossági fogyasztási szokások felmérése, egyáltalán, hogy ismerik a szót, hogy helyi termék, mert a kistermelők ugye elindult egy valahogy helyi termék népszerűsítés, sokan nem ismerik ezt a fogalmat. Tehát a lényeg az, hogy kétkezi munkával helyben előállított, nem nagy üzemi rendszerű termékekről van szó. A kézműveseket sem szeretném kihagyni ebből a körből, mert számuk egyre csappanó. És a mi jelentősebb tevékenység volt, ez egy honlap, szivőszabolcs.hu honlapunk, amelyen megjelenik egy helyi termék és szolgáltatási kataszterhez való csatlakozási lehetőség, melyben az önkéntes jelentkezőknek szintén felületet biztosítunk, hogy a tevékenységét reklámozza, termékeit bemutassa, és ezáltal ugye ki tudjuk ajánlani az megyénkbe látogatók számára. A hosszú távú tervek között szerepel, hogy azok a termelők és kézművesek, akik regisztrálva vannak ebben a rendszerben, megkülönböztető jelzést is kapjanak. Lehet egy védjegy, egy olyan védjegy, amely tanúsítja a résztvevők számára, hogy ők ennek a védjegynek a birtokosai, illetve a vásárlóknak, hogy milyen minőségű árut kapnak ezzel a védjeggyel. Ez egy komolyabb és hosszabb, dalmasabb fejlesztési folyamat, de talán ennek is nekivághatunk a következő években. Ez pedig a Pactum Plus programban folytatódik. A cél, hogy a helyi termelők is piacra jussanak, hiszen a rövid ellátási lánc kialakítása Európában is kiemelt fontosságú. Ez nem csak környezetbarát, de egészségesebb és gazdaságfejlesztő hatású is. Bringáz okosan címmel közlekedésbiztonsági programot és vetélkedőt szervezett a Nyíregyházi Önkormányzat. A rendezvényt rendhagyó helyszínen, a városi jégpályán tartották meg. Az eseményre két általános iskolából és két óvodából érkeztek csapatok. Alsó tagozatosok és óvodások is érkeztek a Nyíregyházi városi jégpályára. A helyszínen rendhagyó módon kerékpáros ügyességi programokra és vetélkedőre várták a gyerekeket. A Bringáz okosan elnevezésű esemény egy látványos triál bemutatóval indult. Majoros János, a sportág egyik legeredményesebb nyíregyházi képviselője, több izgalmas attrakcióval kápráztatta el a közönséget. A vállalkozó szelleműeket egy állványról ugratta át a sportoló. A triál bemutatón túl VR autós és kerékpáros szimulátorokon is kipróbálhatták magukat a gyerekek. Az ügyességi pályák mellett pedig közlekedésbiztonsági feladatokat is kaptak a résztvevők. Ebben rendőrök segítették a kicsiket. A legügyesebbekre értékes nyeremények vártak a program végén. Ez a mai program a biztonságos kerékpározás eltanulásáról szól, azért mondom így, mert óvisok is vannak itt, két óvodából, két iskolából, kisiskolások. Nagyon fontos, hogy minél hamarabb megtanulják, hogyan kell biztonságosan és szabályosan közlekedni biciklivel, és erre már nagyon nagy lehetőség van, mert hogy ugye már 80 kilométeres Nyíregyháza kerékpárút hálózata, amit nagyon-nagyon sokan használnak, és hát azért már felsős korban a gyerekeket a szülők általában elengedik, így, hogy biztonságos kerékpárútjaink vannak. Ez egy olyan projekt része, ami kerékpárút építésekről is szólt, annak a szemléletformálási programja, amit egyébként itt Nyíregyházán már több mint 10 éve folyamatosan szervezünk. Annak idején kezdtük a Michelin Bringa Fesztivál, a Hajcsa Biztonságra, ez volt a szlogen, a Bringa Piknik, a Bringa Város, ami nemrég volt, meg a Mozdó Nyíregyháza, meg hát azok az egyéb programok, amiket iskolák, óvodák, civil szervezetek is szerveznek, nagyon fontosak ebből a szempontból. A Csomópont és Kerékpárút Fejlesztés Nyíregyházán című program keretében 2020-tól több gyalog és kerékpárutat, nyitott kerékpársávot, valamint körforgalmakat is kialakítottak a városban. A fejlesztésekre több mint 820 millió forintos
vissza nem térítendő uniós és hazai forrást nyert az önkormányzat. Országos szinten 304, Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyében 13 oktatási intézmény részese az aktív iskola programnak, amely közel 100 ezer gyereket érint. A Magyar Diáksport Szövetség által elindított kezdeményezés célja, hogy az iskolák minél több mennyiségi és minőségi rekreációs mozgás lehetőséget nyújtsanak a gyerekeknek. Szeptember 29-én a Magyar Diáksport napján az MDS bejelentette új iskolai mozgás ösztönző programja, az aktív iskola elindítását. A program többek között hangsúlyt fektet a minőségi testnevelésre, támogatja a pedagógusok szakmai fejlődését és megújulását, valamint előtérbe helyezi a fittségoktatást. Bővíti a tanórán kívüli iskolai sportfoglalkozások és tömegsport események körét, vagyis a minőségi diáksport kínálatát. A programban szereplő 13 vármegyebeli intézmény egyike a nyíregyházi Bem József általános iskola. Iskolánkat tavaly az MDS megkereste és felkértek bennünket arra, hogy vegyünk részt egy pilot programban. Ebben a pilot programban 74 iskola vett részt az előző tanévben. Igazából az aktív iskola programnak a tartalmi része szinte a mi iskolánk programja lefedi ezt. Nagyon kevés dologban kellett ezt kiegészítenünk, aminek nagyon örültünk, hiszen a BEM-nek a nevéhez ugye a sport az szorosan hozzákapcsolódik. Úgyhogy nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a gyerekeinket az egészséges életmódra és a mozgás megszerettetésére ösztönözzük, és nyilván első osztálytól kezdve már ez nagyon fontos szerepet játszik, és az aktív iskola program is erre épült rá, hiszen bizonyított, hogy azok a gyerekek, akik mozognak, sportolnak, sokkal aktívabbak, sokkal nagyobb a teherbíró képességük, jobban tudják a stresszt kezelni, és hát sokkal gyorsabban forog az agyuk is, ugye? Tehát, hogy sokkal jobban tudják ezeket az iskolával járó kötöttségeket kezelni. Szól a zene, a gyerekek pedig különböző pályákon tesztelhetik ügyességüket. Sitku Tamara programfelelő szerint ezek a játékos gyakorlatok kedvet csinálhatnak a rendszeres testmozgáshoz. Ezzel a programmal azt szeretné elérni a Magyar Diáksport Szövetség, hogy a gyerekeket egy élethosszig tartó, egészséges életmódra neveljük, minél többet mozogjanak. Ugye a célkitűzés az, hogy minden gyermek legalább 60 percet mozogjon egy nap. A testnevelés órák mellett ezekre a mozgásos szünetekre és a minél élménydúsabb órákra helyezzük a hangsúlyt, és ezáltal szeretnénk velük még jobban megszerettetni a mozgást. Az MDS célja, hogy már a következő tanévben újabb 100 iskolával bővüljön a program. Ennek megvalósításában a Belügyminisztérium is támogatja a Magyar Diáksport Szövetséget. Grecsó Krisztiánnal találkozhattak az olvasók a vármegyei könyvtárban, a népszerű író Lányos apa című könyvéről mesélt az érdeklődőknek. Grecsó Krisztián az egyik legolvasottabb kortárs szerzőnk, aki 2001-ben a Pletyka anyu című novellás kötetével lett ismert. Azóta számos műfajban alkot, ír prózát, verset, és találkozhatunk vele zenészként koncerteken. Regényei a kiadók olvasási listáinak vezető helyein állnak. Az idén megjelent Lányos apa című kötetében családi történetek olvashatóak, amelyek segítségével az olvasó is megértheti saját sorskérdéseit. A könyv olyan tárcanovellák gyűjteménye, melyek egy része már korábban megjelent napi és heti lapokban. Olvasható úgy is, mint egy emberi élet, tehát úgy is. Egyébként én azt javaslom, de hát mi az olvasó szabad ember azt csinál, amit akar, de szerintem ezt jobb szemezgetni, tehát jobb egyet-egyet elővenni belőle, aztán pihentetni kicsit megint. Tehát ezek elég sűrű szövegek ahhoz, hogy legyen érdemes szünetet tartani köztük. A szerző az egyik női heti lapban a könyv megjelenése óta is folytatta a kislányáról szóló történetek közlését, de a közelmúltban úgy döntött, hogy befejezi ezt a sokak által nagyon kedvelt sorozatot. Komoly számon kérések indultak el, úgyhogy kénytelen voltam közbeszólni, hogy nem, miattam van vége, nyugodjanak meg. Nagyon jól esik ez a hatalmas szeretet áradat, mint ahogy az is nagyon jól esett, hogy ennyi elképesztően sok levelet kaptam. Ugye valószínűleg ennek az az oka, hogy én radikális őszintességet választottam, tehát azt az utat választottam, hogy itt az a modell, amit a közösségi médiumokban látunk, vagyis ott kirakat van, tökéletesség van és simaság, az itt messze elkerülendő.
Grecsó Krisztián jelenleg egy családregényen dolgozik, ami várhatóan a jövő évben jelenik majd meg. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Október az emlőrák elleni küzdelem hónapja, ebben az időszakban rózsaszínű szalaggal szerveznek sétákat országszerte. A vármegyében több településen, így Fehérgyarmaton és Mátészalkán rendeztek közösségi programokat, ahol a megelőzés fontosságára hívták fel a figyelmet. Új bölcsőde nyílt Ibrányban, a beruházó azonban most nem az önkormányzat vagy valamelyik egyházi felekezet volt, hanem egy helyi vállalkozás. A családi bölcsőde két csoport szobával épült meg, amelyben a klasszikus szolgáltatások mellett rugalmas nyitvatartási időt, képség- és egészségfejlesztő foglalkozásokat biztosítanak a kisgyermekek számára. Bringáz okosan címmel közlekedésbiztonsági programot és vetélkedőt szervezett a nyíregyházi önkormányzat. A rendezvényt rendhagyó helyszínen, a városi jégpályán tartották meg. Az eseményre két általános iskolából és két óvodából érkeztek csapatok. Október 17-én kedden a Kölcsei Televízió híradóját látták, szerdán este ismét várjuk majd Önöket a vármegye legfontosabb történéseivel. Nézzenek minket akkor is, viszontlátásra! Kedden éjszaka borult idő várható a vármegyében, az előrejelzések szerint sehol sem lesz csapadék, a hőmérséklet 1 és 4 fok között alakul. Szerdán napközben napos, de hideg időjárás várható, a hőmérséklet délután 11-14 fok között alakul. A hét további részében egyre melegszik az idő, szombaton már akár 22 fok is lehet. Csapadék csütörtöktől vasárnapig bármikor előfordulhat.